Negyedik alkalommal rendeztek tűzoltóversenyt Füleken, melyen hivatásos és önkéntes tűzoltók egyaránt megmérkőztek. A helyi önkéntes tűzoltó egyesület eredetileg nemzetközi versenyként szerette volna meghirdetni, ám a kialakult járványhelyzet miatt ezt nem lehetett. Így csak szlovákiai indulók voltak. Nem csak a környékről érkeztek nevezők, de számos távolabbi szlovákiai városból is. 13 csapatból 30 versenyző küzdött meg a Nógrád tűzoltója címért. A Füleki várban a résztvevőknek teljes felszerelésben kellett teljesíteniük az akadálypályát, amely a várudvarról indult és a középső várban ért véget. Az embert próbáló feladatok elvégzéséhez elengedhetetlen volt a jó erőllét, a felkészültség és az ügyesség. Ebben az évben az akadálypálya is módosult. Tavaly még két pályát teljesítettek a nevezők, idén egy hosszabb, nehezebb akadálypályával kellett megbirkózniuk a résztvevőknek. A versenyszalmaink tűzoltó munkát imitálnak, ugye a tűzoltók reálisan bevetéskor ezeket a munkatokat használják is. Van itt kalapács dobozunk, van itt egy alagút, amit gázpalackkal kell átmenni, van felfutás a varba csövekkel, csöveket húznak szét, ezek a tűzoltók tekerik a csöveket össze, valamint létrát visznek fel, súlyt húznak fel a var kerengőjéről, úgyhogy minden olyan tevékenység, amivel egy tűzoltó bevetés közben találkozik, azzal itt a pályán is találkozik. A versenyszámok feladatai nagyban hasonlítanak az éles bevetéshez. A legnehezebb része azt hiszem, amikor fel a varba emelkedünk, kellett cipelni azt a aktatáskor becsomagolt tömlőket, szóval ott az nehéz volt. Még onnantól az első lépcsőfokon felmenni a létrával, onnantól viszont ma úgy szétszaladtam magam. A szervezők szerint rendkívül fontos, hogy az önkéntes tűzoltók jól képzettek legyenek és korszerű felszereléssel rendelkezzenek, hiszen a legtöbb faluban vagy kisvárosban csak önkéntes csapatok működnek. Ezért elsősorban rájuk lehet számítani, ha baj van. Szerencsére egyre több fiatal csatlakozik hozzájuk. A Füleki Önkéntes Tűzoltó Egyesület már 127 éve szolgálja és segíti a helyi lakosokat.